Sziasztok, én Wolfram vagyok, és itt van velem Plazma. Sziasztok! Egy brutál PvP-ről maradtatok le. Köszönhetően nekem. Basszettes! Meghalt. Biztos. Bocs. Kurva! Hát de fakomnak néz be elém. Kell basszett? Van rajta. Én ide elugrálok bázis, ezt akkor lerakom. Most ezt miért tettem? Jó, én inkább nem Jövök. Egyébként itt van a könnyű jump. Ja, tényleg. Mindegy. Hello! A gyerek nekem jön boltából ez az általám, és majdnem lelökötte. Kicsit sokat tudsz. De nem már. Bocsi. Megragad a lehetőség. Megértem. Pasult. Mit csinálsz? Kell gyorsaság? Nem, ezt visszaadtam, nem ér. Még mázli, hogy hoztam. Mennyi van nálad? 4x16. Na jó, csak hülyéskedtem már. Fú, menj már innen. És meghaltam majdnem. Mi a szív? Ez tuti Encsis almázva volt. Nem volt nála semmi jó tudsz. Tessék egy gyorsaság. És az nekem miért jó? Hát, gyorsabb leszel. Hát azt az miért jó? Jó, én vettem ki magamnak aranyalmat, mert ez így nem lett tovább. Van nyilvessző? Nincs. Semennyi? De ho, 32-t adok, hova vagy? Kukucs. Tace. Kidobás. Az marad. Kidobás. Hol vagy? Kidobás. Így csinálj. Jó, ezt nem akartam. Pá. Én közben itt leszek a Jeges-szigetem, vagy megvárjalak? Várjál meg, Gerson. Á. Jó. Te már megittad az gyorsaságpotit? Hát én már egy jó ideje. Már a második 8 perceset iszom. Oké. Hol is volt a hógolyó? Talán itt? Ja. Nehogy hozzál! Nem adok, nyugodj már. Na vajon itt átbírok? Félek, hogy nem. Milyen szép neve van, Szellempasi. Pasi? Szellempasi. Cuki. Nem már! Klikkelőben. De menj már! Ennyi volt. Várj. Kapsz egy Közben faszt. Chat. Közben átúró, nehogy kiszedjenek, mert az kicsit gáz lenne. Ez vicces, előbb a lovok itt dobálták egymást. Biztos, hogy benne, hogy megdobálták? Biztos. Boom! Headshot! Anyád, nem ér. Ennyi elég volt, gyerünk meg. Lehet, hogy spawnolni kéne itt, de nem jönnek a cickány. Ja, lehet. Ó! Spawnoló! Spawn. Miért? Hol? Mit láttál? Anyád! Haha. Bum! És pont! Én is úgy egyszerre jöttünk szerintem spawnra. Nem, mert Mennyi láttalak. pénzed van? 1158. Én meg pont mikor spawnoltam láttalak.
Én erőitalnál vagyok a Virágszigeten. Virog. Itt van egy basszetes. Kondi Benedetto! Hello! Nesze. Fuck. Jó. Fuck you, Dante. Jó, nem megyek utána. Ezt miért kaptam? Megnézem azt a kis tornyot, hogy van-e valaki. Sehol senki. Én meg félek egyedül. Megyek már. Ült a vállam. Sötét van. Tényleg? Jaj, az írtam, az éjjellátás írtam. Kiment egy... Csak egy smoke itt játszik. Ezt tudod? Tudom. Most futott el előbb bosszetbe. Hátra 2, szikra 2. Itt van az... Én akartam őt direkt. Kiszedjük csak egy smoke-ot. Mi a hol van? Gyere itt. Erről rossz emlékek. Mögötted! Köszönöm. Gyere. Valahova erre nem. Tényleg, hogyha lenne... Gyere, Encsi. Mi? Come on. Azt írt az a kecske, hogy menjek Encsi. Most nem tudom, hogy az Encsi salmára gondolt, vagy az Encsizőre, mert az Encsizőre akkor az itt van. Erre gondolt. Ott van csak egy smoke, szedjük. Ott van fönt a toronyból. Gyorsan kiszedjük. Szögítsünk vele, hogy egyből kiszedjük. Szerintem egyből. Szerintem meg egy szögítsünk, mert hogy azért oda tudjál te is érni. Jó. És megöl! Vagy behív Skype. Jaj, te nem szeret semmi, akkor nem szoktam. Vagy szögízzünk vele, ő nem rossz, melyik ad kiteket. Mondjuk a hátra 2 szigret 2 az mindig. Meg akart ölni, te nagyon hülye. Hát az egyszer marad. Hát, ban meg. Akkor is Nem. behívott. Nem emlékszel? A kurva, engem öl! Kurva. Ki? Csak egy smoke. More! Nem, diás! Meghaltam. Én is. Fél szívem maradt. Csak egy smoke-nak köszönhetően. Jó, nem írok chatbe videóban. Inkább. Ez a hatch, ez mi volt? Hát ez az. Ez érdekes volt. Hol vagy? Merre vagy? Gyere, Jéges sziget, veszünk gyorsaságot. Hát vegyél, én megvárlak, én nem fogok elugrálni meg vissza. Az nekem veszélyes. De ennek a kecskének erős kardja van. Én úgy döntöttem, hogy lehet, hogy venni fogok most már XP-t, azt csinálni ilyen nagyon jó kardokat. Egy gyerek szerint Encsis almázba rám jött egy vaskarddal, majdnem kiszedett. Spunkill. Ezzel. Aha. Adam. Itt van csak egy smoke. Nem, az nem az. De hogy került oda az a kecse? Azt se értem. Jövök csoki. Megütött? Ez el fog már égni. Ez a Az a tucsok? elvileg. El is égett. Na, hova menjünk? XP. XP, menjünk. Tudod, van az a kicsike ház. Az merre is van? Az ilyen pókhálós ház. Igen, de az nem tudom, hogy merre van. Jaj, Egyszer- hol van? Gyere, itt vagyok. Hol? Mögötted. Te körbe-körbe forogsz, azt itt ül. De gyere már, nem vagy. Gyere.
Kell gyorsaság? Nem. Ott egy gyerek encsiz a diakordó baszedbe. Lelőttem. Nagyon ügyes vagy. És ott ez a pókhálós ház, nem? Valahol. Ez. Itt mellettünk. Itt. Biztos, hogy ez az? Aha, ez az biztos vagyok benne. És ennek a padlásán van talán. Oké. És ja, itt van. 10. Jaj, de ez nem jó, ez... Ne itt vagyunk már. Mert... Ez olyan, hogy neked ad szintet. Nem olyan, hogy XP potit veszel. Kajak. Vettem, most ide dobott egy szintet nekem. Az fos. Nincs sima Igen. XP poti? De az nehezebb helyen van, de gyere. És biztos, hogy én nehezebb helyre akarok menni? Ezért... Pavnom vagyok. Gyere. Hogy kerül? Ja. Látnak csak úgy. Te merre mész? Te merre mentél? Nekem belaggolt a szerver és Itt egy helyben van. álltál. Itt ezen a homokos szigeten. Ott, ahol te vagy. És itt van. Homokos a sziget? Igen, na gyere. A kis homár. Gyere. Át a híd alatt. A Margit híd alatt. Aj! Itt a gyerek egy előitalt. És kiszed. Nem. Gyere már itt. Itt vagyok, van meg. Gyere. Gyere. Látod azt a sok zöld foltot ott? Ilyen színes kléből? Nem. Na, Hol és oda kell kell. látnom? Mondom nem. Ja. Te merre vagy? Nem tudom. Itt vagyok azon a szigeten, az a kőtéglas, meg ilyenek. Igen, én is itt vagyok. Gyere el az egyik oldalt. Van ilyen kék jump. Látlak és lát. Fordulj meg. Ja, Itt. igen, ott. Oda kell mennem. Ott. Elmész arra az oldalra, és ott van egy ilyen kék jump. Jaj, azt tudom, ott már voltam. Itt fölmész, és vannak ilyen zöld gyapjuk. Egy gyerek pont most veszik. Creeper fej. Tudom. Ott láttam. Egy gyereket most úgy ki fogok szedni, most veszi az XP-t. Persze. Hol vagyok? Kiszedtem a gyereket. Az XP nem volt nála. Itt 2 darab $3. Júj, de rossz véged lesz. Oké. 64 van eddig, meg 64. Nyom. Itt egyébként lehúznak, mert egy darabbal kevesebb lesz, mert itt $3, 2 darab. Az... $3 2 darab? Vagy Igen. Ja. 3-szor 64 van eddig. Csinálni akarok most valami nagyon jó. Egyesével lehet csak venni? Kettessével. Ja, jó, nem szóltam. Nem igaz, 12 darab még te merre vagy? Hát én még mindig a kéknél szenvedek, nem bírom az utolsót. Valamiért nem bírom az utolsót megugrani. Azt tudod, hogy kell? Sietni kell? Vagy? Adjak gyorsaságot? Nem kell, hát az a szar. Az a sokkal gyorsabb, hol vagy? Ja, meg vagy. Melyiket nem tudod? Azt, ahol most vagy. Várjál, melyik? Várjál. Az utolsó. Így nem lehet ezen érteni. Az. Oda hogy kell? Hát, húcsz, az kész. Gyere már, ez könnyű. Jó van, hogy regenerálódjak már. Azért. Aha, azért. Jó, én szerintem Oké, spawnolok. megvan. Hol van? Mi? Hol? Jó, szólsz, most akarok spawnolni, na mindegy, megmutatom. Hát,
Menj föl a legtetejére, igen, ott. És ott vannak ilyen zöld léjek, látod? Igen. És ott van egy tábla. Oda kell. Megfogod. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. És így. Ez az pont lett 3-4x64. Ez Ezek fika darabok. Oké, vegyünk. Ups. Csak nehogy meghalljál. Viszont arra nézni... Az a baj, hogy nem tudom megnézni, hogy mennyi a... Pénzed? Aha. Azok 2x64-et remélem arra elég. Mennyi? Jó, én most megyek el sima diakardért, és 2-t encsizek, és diához lesznek jó kardok. Miért kettőt? 4x64-et vettél? Aha, annyira futottam. Most vagyok itt abban, tudod, az a nagy... De utálom az, mikor a fejemet beverem, azt úgy kell mégis ugrálni. Jó, akkor ezt a részt itt le is zárnám, majd következő részben lecsizem a kardot. Na, szia! Kösz!